1, 2, 3. Kurva már! Vigyázz el! Hozz össze akkanak. Nem vágtok le sohasem! Csak nem! Nem vágtok le sohasem! Nem? Jó van, nem vágottok. Utána majd ez! A mondjam. Takarodj! Most nyílik át! Jaj! Jaj, most mire? Mi a igazit? Na most mit csináltok velem, parasztok? Mutasd ujjad! Megdabálunk homokkal! Ne, kérlek, ne! Belementem, beleülök, és a gyomot csak homokkal ne dobáljatok, basszol! Inkább dobáljatok homokkal, ne szurkoljatok! Hú, bazd meg, az beszorult. Hát szólszorult. Na Balázs, máma, így viszünk haza téged. Anyádnak, bazd meg! Nem lenne itt... Nem lenne itt, hogy napátok kivinnétek ide utcára. Rohadjak meg. Én kén le is húgyoználok. Most is megcsinálhatod, nincs hova már átülnie. Na bazd meg! Jó, én megcsinálom. Összek leköpködjük. Húgyozni tesz. Ne, kérlek, ne! Mi volt? Nagy volt? Az kisim, mint a békamonya. Mind a boginak öl neki. Jaaaaaa! Meg ne hall! Hova mész? Ja. Hova mész? Na, kivárj, lehet leszállni ma. Szegény bogi. Megy vissza a oljába. Jaj, bazd meg, na már csak kaszkolod. Én nem vagyok itt. Vodás nincs itt, apu. Balázs, az bement Balázs szólva. Azt én most mit csinálja. Ki kell önteni neki el. Ricsinál meg figyelje, igen, szépen. Nem. Balkarőri. Minte már rádobtad a üveget. Minte. Tudod, mi hiányozna a legjobban? Egy bálista anyám. Az lenne. Mit csinálna veled? Megölnál, hoznál ide. Kalapácsokat. Hoznál a stekkert, belekurva a nyakába. Baszkodnál a fejemre a kalapácsokat. Lenka, posszem? Ne! Hozz össze, gyere Balázs! Te is bízek van ide. Hú van Balázs, jól mondtam. Jó, na. Szent igyeit mondtam. Furcsa a hangba. Hozz össze, gyere Balázs. Ez persze, hogy Hozz is a Balázs. Ne is. Balázs de Brasia. Givia. Francia! Brasia. Biztos. Biztos. Hely, Röfi. Rossz a fejek. Beszorultál volna. Mi már elszakítod? No basz meg, te bácsom köllötte ide. Istenem, ha te rászakadt. Vége. Ne szakadj tőle. Rossz palác! Elüljetek velem egyet a udvarba itt. Nyomd a stekkert a nyakába! Hajj, fingom. Nem takarod? Fúj! A úrra milyen szarszakú a cipő! Tudom! Szarba léptél! Kábít! Tardd a kis olba! Hankilapos van rajta. Azt itt akarok kimát. Na! Döntsél még! Halagom! Hülye malac! Meg akarsz etetni? Meg akarsz etetni? Jaj, gyunalottam a deszka, more!
Ott marad a decska. Én is. Szakadnak ki alul! Azt a baraga. Jújjavonogom, de fasz. Szétvett a deszka! Szétvett alatt a deszka! Csúnya, dagadt Balázs! Balázs kiászörte izét. Balázs, kiászörte. Balázs. Kiemelget, ez nagy okos. Csúnya Balázs! Emelgettem magamhoz, hogy oda pizza. Ó, innen ki nem bűzve. Balázs, elhallgassan, nem tudsz beszélni. Csili! Hagyjál most gyíkos. Köpturhalva fejinted. Visszakapod, meglátod. Te csúnya vagy te Balázs. Olyan hülye, hogy fordítva tartod a kamerát, te igen hülye. Meg kell fordítani. A kaparadok, no. Gyere ki. Rád. Rád ne essen véletlen. Tudod, de csak véletlenül. Menjen a halál. Fúj, rohadt fajtól. Menjél már. Inkább bennülök, mint hogy ez rám essen. Nem néz ki? Megfordulok. És csak én csinálok mindent, ez olyan. Csúnya Balázs! Hova futok? Ne basszán követ. Csúnya Balázs! Dagadt Balázs! Az egy dagadt Balázs. Na, mit csinál? Ahogy tudok. A szép házam most tönkre. Megadta! Itt te maradj! Hülye maradj! Vissza a halpa! Malac, gyere a holpa! Viszünk Bogi apjához. Nem alkok tudom kópásra. Innen bemászok. Rasta. Ne csináld! Befér! Ahun! Nézd fel, úgy tartsz-e? Szia, Malac! Sem.